Most akkor ismertetem a CodeBlocks használatát. Indítsuk el. Szép bejelentkező képernyőt kapunk. És rögtön bejelentkezéskor fel is ajánl egy csomó jó dolgot. Például kezdhetünk új projektet, megnyithatunk egy létezőt, illetve emlékszik az eddig megnyitott projektjeinkre is. A file menüben kérhetünk egy új projektet, rengeteg segítséget kapunk az elkészítéshez, választhatunk WinAVR Microcontroller projektet, választhatunk parancsoros alkalmazást, választhatunk üres projektet, én ezt fogom. Aztán vannak itt továbbiak, az FLTK és a GTK, ezek platformfüggetlen grafikus környezetek, Irlicht és OpenGL az 3D-s programok létrehozására alkalmas. Itt vannak még Windowsos ablakos alkalmazás, és a legutoljára a VX Widgets-et fogom majd bemutatni egy későbbi videóban. Egyelőre nézzük meg, hogy mi történik, hogyha teljesen mindent az üres fájloktól kezdünk. Meg kell adni neki egy elérési utat, hogyha tetszik az elérési út, akkor adjunk neki valami nevet is, a program segít kitölteni. Alapból felajánlja, hogy többféle fordítót válasszunk. Válasszuk ki a legfelsőt, ami alapból is ki volt, az a miénk. Lehet hibakereső és végleges változatot építeni. Építsük csak a véglegeset. És akkor van egy új üres projektünk. Ha megnézzük, tényleg teljesen üres. Itt ebben a lapfülben a projekteinket láthatjuk, a másikban pedig a forrásfájlokat. Menjünk vissza a projektekhez, és adjunk hozzá egy fájlt. File new, és válasszunk, itt mindenfélét lehet, fájlt választunk, háromfélét lehet fejlécfájlt, forrásfájlt vagy üres fájlt. Szeretek az alapoktól indulni, úgyhogy én most üres fájlt adok hozzá. Ennek is meg kell adni a nevét és az elérési útját, mentsük a másik mellé. Oké, és tegyük bele a release verzióba, tehát a véglegesbe. Finish-sel hozzáadjuk a projektünkhöz, itt a forrásfájlok között meg is jelenik, és a kis ablakban tudjuk szerkeszteni. Elkezdhetjük írni a programunkat, úgy ahogy szoktuk. Nagyon szép színes környezetben van, segít kiemelni a megjegyzéseket, a függvényeket, literálokat, mindegyiket különböző színnel. Oké, hogyha megírtuk, akkor fordítsunk egy kis figyelmet arra, amik itt lent vannak. Itt a program mindenféle információkkal bombáz minket, különböző lapfüleken, ki szokta választani azt, amelyik éppen aktív, tehát nekünk nem nagyon kell lapozni benne. Itt láthatjuk, hogy a fordító milyen üzeneteket adott vissza. És hogyha le akarjuk futtatni, akkor itt a build menübe kell belemenni. A build az a fordítás, a run az a futtatás, de hogyha szerkesztettünk rajta, akkor a kettőt együtt célszerű csinálni. Úgyhogy csináljuk a kettőt együtt. Itt a jobb oldalon lent látjuk, hogy megjelentek a fordító üzenetei, tájékoztat minket, hogy sikerült a fordítás, és a külön felugró kis ablakba pedig lefutott a programunk, és egyéb hasznos információk is megjelentek, például, hogy mennyi ideig futott, és még megmutatja a visszatérési kódját, amit itt a Return Zero-val állítottunk be a főprogramban, az is itt látható, és egy billentyű megnyomásával tűnik el az ablak, úgyhogy lesz időnk szemügyre venni, hogy miket írt ki. A programnak szép nagy menürendszere van. Itt, amik itt errefelé találhatóak, ezek a hibakeresést segítik. Ki lehet próbálni őket egyesével. Ha rájöttök, mire jó, szóljatok nekem is. Vannak benne még itt ilyen, az egy függvénytár, itt a függvényeinkhez tudunk gyorsan odaugrani. Aztán itt ki lehet választani, hogy hibakereső vagy végleges verziót építünk. És egy szép nagy menürendszere van, amivel a későbbi videók során szépen megismerkedünk. És akkor ennyi. Kilépés kicsit komplikált, de megoldjuk valahogy.